Az immár 16. alkalommal kiírt országos pályázatra csaknem 50 alkotó adott le anyagot, melyből most a legjobbnak ítélt 37 fotót láthatjuk. A Munkavilága című fotókiállítás csütörtök délután nyílt meg a Bács-Kiskun vármegyei Kereskedelmi és Iparkamara Kecskeméti székházában. Az egyes szakmák sajátos világát, egyedi hangulatát jól bemutató képek a fiataloknak is inspirációt adhatnak a pályaválasztáshoz. Tasi László, a Vármegyei Iparkamara kézműipari alelnöke köszöntéjében elmondta, egyedülálló országos hatósugarú fotópályázatról van szó, melyre történetének 16 éve alatt mintegy 3000 pályamű érkezett be. A zsűriben az évek folyamán olyan neves fotóművészek szerepeltek, mint Eiffert János és Baget Iskander. Az idejében 49 alkotó 223 alkotását értékelte a zsűri, és 37 képet választott be a kiállítási anyagba. A tárlatnak kifejezett érdeme, hogy számos ősi szakmát örökít meg. Így bepillanthatunk többek között a kovácsok, a fazekosok, a szűcsök, az asztalosok, a bádogosok, a méhészek, a pékek és a szakácsok munkájába is. Minden olyan alkotó, akinek a képét beválogatták a kiállítás anyagába, emléklapot kapott. A kiállítás október 22-ig látható munkanapokon a Vármegyei Iparkamara Kecskeméti székházában, ezután a kamara 3 vidéki kirendeltségén, Kalocsán, Kiskunhalason és Baján is bemutatják majd.